Szeretek olyan rendezvényekre járni, ahol jó emberek vannak, az emberek pedig boldogok lesznek, ezért szerettem volna én is egy ilyen rendezvényt megalkotni. Áront körülbelül másfél évvel ezelőtt ismertem meg, és kértem fel arra, hogy kezelje a Pinterest fiókunkat. 4000 megtekintésünk volt akkor egy hónapban. Amióta az Áron csinálja, azóta hamarosan elérjük az 1 millió megtekintést. Nagyon szeretem az embereket, szerintem Áron szuper, minden, amit csinál, a szuper, szóval szerettem volna megnézni, hogy mi ez az új konferencia, amit szervez. Piszkosul nem használom a Pinterestet, ezért Áron mérges rám, majd egyszer változik ez is. Imádok üzleti rendezvényre járni, és rengeteg inspiráló személy, inspiráló ötlet, csak egy jó hangulat fogad, ami azt gondolom, hogy a szürke vállalkozói hétköznapokban elengedhetetlen. Nemzeti és nemzetközi brandépítésről tartottam előadást. Tulajdonképpen a Pinterest és a teljes marketingnek a kifutása egy brandépítési folyamat, és én erről beszéltem. Az előadásom úgy kapcsolódott a Pinteresthez, hogy a Pinterest felhasználók jelentős százalék az Z-generációs. Betekintést adtam azzal kapcsolatban, hogy érdemes megszólítani őket, mik motiválják őket és mik a jellemzői. Jövőre te is jössz, ugye?